egy kis élmény, mert olyan fáradt vagyok, egész nap iskolából. Ja. Meghaltam? Igen. Akár fél voltra is vehet, de tőlem nem tud meg semmit. Ami azt jelenti, hogy az ifeleid előbb-utóbb megtalálnak, és élre feldarabolnak, ha engem megöl. Nem látom. Nagyon rosszul látod. Azok után is, hogy lemészárollak téged és a kisnődet, tárt karokkal várnak majd az embereid. Mert többet tudok, mint ők. Hipervilágos. Sziasztok! Aludtam. Jó volt aludni nagyon. Mondd meg a Vegyek írni, mert szomjas vagyok. Ja. Gyorsan, amíg még egy darabban van. Sziasztok, gyerekek! Köszönjük a kalács. Láttátok-e? Mikor lesz? Nem akarod megmondani. Melek aludni hozta volna, meg ezt egy csomó anyám. Szia! Sziasztok, gyerekek! Elhozom az anyukámat. Szia! De vegyél fel előbb valamit. Mondja meg nekik, hogy meg lesz. A pénz nem érdekes, mi a bizalmat többre értékei. Így sikerült most elvenni. Ez valahogy jó. Na. Gyere! Annyi. Nem össze. Így. Ezt ott kell venni fel. Sziasztok! Sziasztok, anyukám! Szeretem nagyon. Sziasztok! Nézzétek! Játszátok! Mit? Ilyen az én anyukám. Ilyen az én anyukám. Ő hol van? Ilyen az én anyukám. Sziasztok! Ilyen különös. Mindenkivel végeztek, csak magát és a lányt. Ölösülök! Meggyónom a cél! Akarna valamit. Sziasztok! Megyek én! Szia! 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 Vigye meg. Sziasztok! Emlékszik még valamire, ami hasznos lehet nekünk? Nekünk. De magát. Ha ha ha!